Gábor vagyok, egy Lada 2105-ös tulaja. Ez az első autóm, ehhez az autóhoz való kötődésem gyermekkorból való. Édesapámnak ugyanilyen típusú autója volt, ebben nőttem föl, ebben mentünk iskolába. Ilyenen tanultam vezetni is, illetve mindenféle ilyen régi autóhoz való kötődésem, tapasztalatom megvolt a nagybátyám autószerelőműhelyében. Egész nyáron, talpig olajban mindenfélét bütyköltem, szereltem, érdekelt, hogy mi van a motorháztető alatt. Miután a családból elkerült a Lada, számomra hiányzott ez az érzés, ez a mechanikusság, a nyugati autók nem tudták megadni azt a vezetési érzést. Kényelmesebbek voltak, sokkal jobban mentek, sokkal többet tudtak, viszont nekem hiányzott. Ezért, amikor munkába járás miatt kellett mindenképpen egy autó, semmi más nem is jöhetett szóba. Pár hónapig keresgettem az interneten, és ugyanitt helyben Pécsen találtam meg egy 50 000 kilométeres autó, 2001-től egy garázsban állt, egy tulajos, tényleg makulátlan állapotú volt. Nagyon sokáig napi használatban volt az autó, munkába jártam vele, kirándultunk, ezért nem is voltak olyan nagy alakítások rajta, gyári közeli állapotban meghagytam. Akkoriban már megvolt az autóverseny iránti szeretet, jártunk föl rallira, néztük az autókat, hallgattuk a hangjukat, és el voltunk dőlve tőle, hogy milyen, hogy szól ez a Lada, nem is Lada motor van benne. Aztán természetesen, amikor utána néztünk, már érdekelt, kiderült, hogy ezek teljes mértékben fogható és elérhető dolgok, csak nagyon sok idő, hozzáértés és egy valak-pénz kell hozzá. Megvettem az autót, körülbelül 2 évig minden nap használtam, aztán a második tél után elkezdtem sajnálni, hogy úgy voltam vele, kell valami másik. Utána megnyílt ez a dimenzió, hogy ezzel végül is bármit csinálhatok. Azokat a dolgokat, amit én kiagyaltam, évek óta nézegettem, ezeket meg tudtam valósítani rajta. Teszem azt, hogy komolyabb futóművet rakunk alá, mint 2 elgáncsolt, elvágott rugó, meg egy széles felni. Arra a széles felmire egy éppen rávaló gumival ki lehetett használni ezt a potenciált, hogy tényleg azzal az autóval lendületesen lehessen menni, úgy majdnem, mint egy modern autóval. Csak az egyetlen probléma az volt, hogy ezek dobnak fölfele, hiába kapcsoltál vissza mindent, olyanok voltak, mint a 20 éves lányok, hangban teljesítmény nincs, és szépen mindenki elhagyott minket. Ez azért ugye nem volt a legőszintébb a mosolyom, úgyhogy elkezdtünk azon gondolkozni, hogy hogyan lehetne akár még teljesítményt is kihozni ezekből a Lada motorokból. Egyszer kell nagyot álmodni, egy 1.8-as dupla Weberes motort raktunk be először. A hajtásláncon és a futómű problémákon kívül azért a dupla teljesítményűre növelt motorok nem jó szívvel viselték azt, hogy állandóan bántottuk őket. Az első komolyabb motornak 6000 km után kinézett a harmadik dugó hajtókarral a szembesávba. Nekünk már a forgatón volt a másik, azt 2 hónap múlva beraktuk, beakasztottuk. Természetesen egy ki nem cserélt alkatrész egy szelep miatt leszakadt a szeleptányér és tönkretette a zsírúj motorblokkot, Audi dugattyút és a hengerfejet.
A széthújott technikákat azért nem szerettük volna mindenképpen mindig ugyanúgy összerakni, ugyanazt a hibát elkövetni, ezért mindig fejlesztettem valamit. Így jutottunk el például a mostanihoz, amiben egy hibrid autónak, egy Chevrolet Malibunak a dugattyúja van összeházasítva a Lada alkatrészekkel, Ford szeleppel, Audi vezérmű szíjjal. Amit találtunk, amit katalógusban láttunk, azt mind belepakoltuk, amiről azt gondoltuk, hogy tartósabb, mint mondjuk a gyári Zsiguli. Szóval a nyugati autó alkatrészeken kívül azért érdekes és egyedi megoldások is vannak benne. A hengerfej és a vezérműtengely a NASCAR tuning teória alapján Ladára specifikálva került bele. Vezetni hasonlóképpen kell azt mondom, hogy mint egy régi autót, ezen még nehezítünk egy fokkal azon, hogy olyan futóműbeállítást adunk neki, hogy nagy utánfutás, visszajön a kanyarból, úgy vegye be, úgy forduljon, ahogy azt mi szeretnénk. Ezt is alá kell támasztani egy kis műszaki tudással, hogy miért fog úgy kanyarodni, miért kell ez a sperdifi hátul, ha belógatod, akkor hogy fogsz tudni befordulni keresztbe egy kanyarba, visszaváltasz motorfékbe, rángatod előtte, belóbálod előtte. Nagyon jó érzés az, hogy egy fejlesztés után ki tudsz állni a garázsból, 1 kilométerre fölmész a meccsekre, és meg tudod nézni azt, hogy valami jót csináltál, vagy nem. Ha az egy jól elsült dolog, akkor az autó az úgy működik, úgy zenél alattad, ahogy te akartad. Ahhoz, hogy meg tud ülni a lovat, és tényleg olyat tudja autózni, ami kívül és belül is nagyon szép, jó érzés, mindenféleképpen tiszteletbe kell tartani a saját és az autó határait. Mivel ez az autóépítés, autó iránti fanatizmusom nem érzem, hogy nagyon csökkent volna az elmúlt években, semmiféleképpen nem gondoltam, hogy ezt abba hagyom, fejleszteni fogok rajta és megőrizni. Bízok benne, hogy meg tudom őrizni az állagát úgy, hogy még 10 év múlva is nagyon jókat lehessen vele vezetni. Mit üzennék azoknak, akik most szeretnének belevágni az egészbe? Kevés pénzből ismerjék a saját határaikat, vagy vegyenek egy nagyon erős gyári BMW-t.